Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria gameplay sorozatunk 34. részével Magyarországról az 1.12.4-es verzióban, és hát elkezdtük bevezetni a tanácsköztársaságot, mivel az előző polgárháború végén semmi nemű kihívónk nem maradt, szóval senkinek sincs semmi nemű politikai ereje, szóval így hát a belpolitika is változni fog itt a játékban. Na, gyönyörű amerikai foglalás amúgy Kanadánál, szegény Kanada. Na, hát akkor folytassuk is, próbáljuk meg letörni itt a dolgokat. Na, közben Indokínába ugye kiraktam egy érdekeltséget, hogy hát ha tudok ott gyarmatosítani. Szóval meg is lesem, hogy engedi-e, nem engedi. Kár érte. Na jó, nem baj. Na, akkor haladjunk is tovább. Igen, jó lenne, hogyha az ott lefele ketyegne. Nem tudom, mit csináljak még. És vegyem le ezt. Leveszem ezt is. Leveszem a hadseregről is. Na. És lehet, hogy akkor kirakok egy új adót is, mondjuk. És akkor nem lesz annyira gyors a törvénynek a bevezetése. De... Ó! Major Power leszek egy éven belül, mondjuk az nem baj. Az nem feltétlen baj. De akkor megadóztatjuk a likört, nem érdekel. Egyszerűen muszáj vagyok. Jó, egy éven belül Major Power leszek. Az nem gond, nem feltétlen gond. Jó, hát akkor most igazából várjuk itt a dolgokat. Hogy így történjenek az események, azért itt elég csúnya háború van. Igen, kezd érződni a játékon az, hogy kezdünk az utolsó 30 évbe belelépni, és néha azért megakad már a játék. Ugye elvileg úgy van, hogy lehet tovább folytatni a játékot 1936 után is, viszont nem javasolják alapesetben, mert a probléma az, hogy hát nem így van kitalálva igazából maga a játék. Ó, spanyoloknál mi a helyzet? Ó. Ó. Ez mit jelent? Monarchia van, igen. És egy másik monarchista szeretné átvenni Spanyolországból a hatalmat. Ahogy ezen is gondolkodtam. Na, Gujaratból, tehát Bengáliából Észak-Erdélybe jöttek lakni emberkék. Király! Üdvözöllek titeket, gyertek dolgozzunk együtt Magyarország jövőjén. Valakivel tudom javítani a kapcsolatot? Vagy kell? A franciákkal nem árt. Az sose baj, hogyha a franciákkal jóba vagyunk. Na, lássuk, kivel lehetne még. Oroszok. Mindegy, egyelőre elég nekem a franciák, menjen lejjebb ez az infemi. Ugye itt a háború miatt, ami volt. Ó. Kezdjünk el téged beolvasztani. 10% szénbánya. Bónusz van itt. Az igen, az szép. Na. Jóban haladjunk tovább akkor az idővel. A franciák visszaverik az oroszokat itt éppen ebbe a csatába. Jó lenne, hogyha ez átmenne pluszba. Na. Nem lehet még mindig. Hát akkor nézzük meg a kis gyarmatunkat, hogy mi újság van. Mert azért itt szépen gyarmatosítunk amúgy. Az, hogy a britek itt... ez a polgárháború nem kellett volna.
Lehet, hogy pont beelőztük volna amúgy a briteket. És elvágtuk volna itt ezt a helyet. Ők mennyivel mennek? Hát ők is ugyanazzal a technológiával mennek, szóval. Aj, de kár érte. Ez meg már kész van. Na, közben itt nemzeti ébredések vannak. Mi újság van? Itt van szén. Tök jó. Tök jó. Törvény az szépen halad. Na, mínusz 20 000. No. Gyönyörű. Itt Kongót bucira verték. Amúgy, ha már itt tartunk. Ezzel a Kongóval itt mi van? Itt a hollandok alatt vagytok. Hollandiában mi újság? Hollandia utál engem. Rivalizálnak a portug... Kiskezit csókolom. Kommunista. Portugália. Az szép. Ugye, most változott meg nemrég. Most váltottak. Az szép. És mi lenne, hogyha én Kongót kapnám? Egy érdekes dolog lehetne. Szóval... Hogyha én ezt mondom... 3300, 1500... És mekkora... Mekkora... A... Na, menj odébb. Nincs hajóhada se. Érdekes lehetne akár ez, hogy mondjuk Kongót átvenni. Átveszem Kongót. Értitek, 50%-os államadósság, és én azon gondolkodok, hogy háborúzni megyek. A jó hadammal mi újság? Convoy Raider. Te ki vagy, mi vagy? Te egy 60 éves emberke vagy, aki egy reformer. Innovatív vagy. Reform Culture, igen. Prosperity, igen, igen. Mit lehetne? Te nagyon jól tudsz raidelni. Nem tudsz nagyon jól raidelni. Viszont te nagyon jól tudsz. Convoy Raider. Hidasi Ádám. Terét. Nihilista. Portos. Nem butaság amúgy. Egyáltalán nem butaság. Nagyon jól tud elvileg támadni. Direktív miatt. Na jó, hát akkor a hajóhadunkat azt mondom, hogy átállítom erre. És a hollandoknak mekkora milyen erős a hajóflott... Jó, nulla hajóflottája van a hollandoknak. Diplomácia. Aha. Igen, azért, mert oda nekem nincs semmi, de viszont Kongóban van. Megszerezni Kongót. Érdekes fejlemény lehetne. Akkor mi lenne? Ha én azt mondanám a hajóflottámnak, hogy én ebből csinálok kettőt. Úgy. És akkor... Téged is.
Szervusz. Próbálok. Te is maxon vagy. Oké. Jó. Mi lenne akkor, hogyha a hajókat, azokat felfejleszteném? Miért ne? Nézzük meg, hogy ezzel én... Na lássuk. Így mi történik. Regátokat. Mondtam neked, hogy álljál neki. Neki is állt. Jó, és akkor ugye Ironcladből nekem nincsen. Ó, hogy nekem nincs hajógyáram? Ugye csak szivattok. Portom az van. Ráját erre, mindenféleképpen. Lead centerek. Nem érdekel, hogy megoldjátok. Privatizálunk. Így. Onnan levettem a szubot. Jó, elvileg mindent privatizáltam, ami érdemi. Na, a lead. Ja igen, mert most itt elállítottak a dolgok. Mindenhol használjunk most már vasutat, nem érdekel. Elég volt. Úgy. Ez is hagy szóljon. Úgy, az is hagy szóljon. Az is. Az is. Ezt meg nem lehet. Ezt nem tudom mi. Jó, mehet. Viszont akkor gyümölcsöm az kevés lenne. Jó, akkor az marad így. Viszont akkor legyen ez. Oké, mi állítódott még el? Itt van. De itt van. Itt van. Úgy. Legyetek kedvesek erre ráállni. Így. Jó, nem fog kelleni a manovers mostantól. Na és akkor itt... Ho. Kiskezit csókolom. Papír. Az nem. Ezzel mentek. Üvegipar. Ezzel. Nem porcelán. Vagy így porcelán. Jó, így megyünk. Úgy néz ki, hogy elállítódott egy kicsit a dolog. Hopp, az jöhet is. Ez így fog menni. Nézed. Jó, mert ezzel a technológiával. De ezzel mész. Úgy. Na lássuk, hogy így rendbe kapjuk-e az országot valamilyen szinten. Mert ez nagyon nem állapot. 38 000. Na, karizmatikusság. Hát nekem nem kell. 90%. Kezdjenek már lojalistáim lenni, mert nagyon nem. Ó, hello, szia! Köszöntelek itt a csatornámon. Szavasz Dragunov. Remélem tetszik, amit látsz. Kérdés van, csak nyugodtan. Nem vettem észre.
hogy itt vagy, ne haragudj érte. Remélem jó hallani engem. Nem zavaró semmi. Szólj, ha esetleg valami van, vagy bármi kérdés, óhaj, sóhaj. Na hát természetesen még egy polgárháború azért miért ne kezdődjön el? A radikális mozgalom. A radikális mozgalomnak roppantul nem tetszik a tanácsköztársaságnak még az ötlete se, de mivel nincs politikai ellenfél, belpolitikai ellenfél az országban, mert az előző polgárháborúban hát rommá vertünk mindenkit, mert felálltak ellenünk, így nincs támogatottsága. Viszont azt mondja, hogy katonaságilag felállnak, és ezért a katonaságnak viszi a felét, aminek én roppantúl nem örülök. Na, hát majd meglátjuk. Jó, elkezdene végre dolgozni nekem a flottára. Prestige Project, igen. Offense, Defense. Hát harcolni nem fogok, szóval akkor inkább amondó vagyok, hogy akkor kérünk egy kis védekezést. Egy kis pluszt. Jaj, csak is kizárólag a főváros lázadt föl. Gratulálok. Na, büdzse hogy áll? Befektetőinknek nagyon nincs pénze. És 12 millióból voltunk, ez most már 13 millió amúgy. Tehát nő igazából az államháztartás hiánya. Újabb esemény. Még mindig a hajókhoz. Complete centerek dolgozzanak egy kicsikét jobban. És folyamatosan megy a mínusz. Hihetetlen. Mi van a hajógyárakkal? Veszik fel az embert. Vegyétek is fölfele. Hát most mit csináltok még? Hol van a hajógyár? Mi van veletek? Ott van. Van. Akkor mi a baj? Na, közben beszélgetünk megint egyet. Radikális mozgalomnak mínusz 10% úgy. Ezt köszönöm szépen, az úgy nagyon jó hangzott. Egyszer nem tudom megfogni az államháztartás hiányát. Hihetetlen. Na, közben itt a nagy világháború, ami újság van. Ja, a spanyoloknál polgárháború tört ki, igazából a trónért megy a harc. Amerika Kanadát azt már jóformán teljes mértékben befoglalta. Mert ugye itt egy elég szép nagy háború van vagy kezdődött el. A britek a franciák ellen, a franciák mellé az amerikaiak álltak be, a britek meghozták magukkal a teljes gyarmat birodalmukat, meg Törökországot még mellé. Ugye a világranglista az jelenleg úgy néz ki, hogy brit-amerika és francia-török, tehát igazából ők a nérvadóak, és mi meg a tizedikek vagyunk jelenleg, de most mi el fogjuk veszíteni elvileg a rangunkat. Ja nem fogjuk elveszíteni. Oké, eddig úgy arról volt szó. Szóval éppen megy egy igen csúnya háború, és mindjárt mutatom nektek, hogy miért megy. A britek Marokkónak a fennhatóságát szeretnék megkapni, Tahitiét, Francia Nigériát. Hol van Francia Nigéria? De valahol itt, azt hiszem, itt van. Francia Nigéria legyen független nemzet, és Tripolit őt szeretnék még a britek átvenni. Míg a franciák az elég szépen kérnek, tehát Geledi, itt van Geledi, őt szeretnék megkapni. Ceylon az nem is emlékszem most hirtelen hol van, de talán itt van Ceylon. Brit Szenegált szeretnék megkapni, tehát a szenegái részt akarják. Kongol Gabont el akarják foglalni, az itt van. Kambodzsa. Szóval területi igények vannak, tehát és ebbe megy a pofoszkodás.
egyelőre úgy néz ki, hogy a britek bukják a dolgot. Na, Portugáliában mi újság van? Köztársaság. Ó, demokrata köztársaság lett azóta. Még az előző rész végén bizék voltak, kommunisták voltak. Nem, államháztartás az nem szeretne. Nem szeretne. Semmiféleképpen nem szeretne. A hajókkal mi újság? Ja, most így, hogy a hajóimat fölhúztam, így egy 3000-es erősségű hajóflottám lett. Nem rossz. Rossz, a 6. legerősebb. Hát igen, az első 4 az viszi. Aha. De ez így nehéz lesz. Na mindegy, hogy haladjon az idő. Benin visszalépett Skandinávia ellen. És itt kirajzolóban van egy új konfliktus, moldáv lázadás. Mi történik? Ja, itt lent. Oké, király. De erre a tartományra fellázadtak az őslakosok, hogy nekik nem tetszik, hogy én itt gyarmatosítok. Szóval ők szeretnék, hogyha én innen jó messzire mennék. Irreguláris sereg. Őket. Mindjárt küldök is. Na, átment a szövegezés fázisába a tanácsköztársaságnak a jó, és akkor szerintem én ezt a minisereget küldöm ide. Itt lesz a székhelye. És a britek csak beelőznek. Aj, nektek is pont most kell lázadni. Egyelek meg titeket. Komolyan mondom. Hihetetlen. Lengária létrehozta a saját power blokkját. Nem csökken az államkassa hiány. Mi lenne, hogyha nyomnátok be a lóvét? Ha már itt tartunk. Miből van nekünk hiányunk? Lássuk. Papír. Rubble. Jó. Kezdjük el. Építkezzünk egy kicsit. Jobb ötletem most jelenleg nincsen. Na, hol tart az a kis sereg? Ott tart. Jó. Lassan átmegy a székhelyére. Na. Japánokra van nekem obligation. Japán birodalom. Sziasztok, mi újság? Mi lenne, hogyha befektetési jogot adnátok? 25 év. 50%? Százalék, hogy elfogadjátok. Hát használjuk be, hát ha bejön. És elutasította. Érte? Biztos, hogy a japánokhoz jó befektetési lehetőségek lettek volna. Na. Az 1800-as évek végére megvan a 4. szintű katonai technológia, és a torpedós hajókat is kifejlesztettük. Na, lássuk, hogy akkor technológiában merre haladjunk tovább. Az 4 év.
Lássuk meg, hogy mi fog elkezdeni terjedni, aztán majd ahhoz mérten. Na jó. Hagyjatok. Na. Landing craft. A hajózáshoz kapcsolódik. És ez nem butaság. Az egyáltalán nem butaság. Szóval mi azt el is kezdjük, tehát nem lesz büntetés arra, hogyha partra akarunk szállni. Tehát ugye ezek már az első világháborús technológiák. Na, hajókból viszont itt torpedósokat lehet akkor feljebb nyomni, szóval haladjatok is. Feljebb. Na, végre valahára odaér a kis katonaságom. Mindjárt mobilizálok is. 9 nap. Na, érjetek már oda, léci. Építkezünk. Mi történt? Jó, igen, tudom, hogy elutasították, tisztában vagyok vele. Jó, mobilizáltam a sereget, oké. Jó, leraktam itt. És ki is tört a kis... Jó, egy kicsit leállítom a dolgokat. Az építkezést. Na menjünk akkor. Jó, hát ez... gyaloggalop. Na, radikálisok Horvátországba. Ám legyen. Amúgy, hogy állnak az intézményeink? Ugye itt visszavettem mindent, ugye itt az egészségügyünk nagyon maxon van. Gyarmatosítás is maxon. Jó, oké. Na jó lenne, hogyha ti most már nem kötözködnétek itt tovább. A jó had az frissül? Frissül. Oké, kolonizációs jogok megvannak. Király, és most így 10 naponta így puff, végig gyalogunk itt ezen az egészen. Mi a gond? Nem. Nem. Te itt maradsz. Neked ez a székhelyed. Húha! Gyarmatosítunk, azzal nincs gond. Nem tudjuk már végre létrehozni a gyarmatit. Mi kell hozzá? Kongó medence. Stratégiai régió. Integrálnom kell. Területe. 20 év. És se leszek vele. Úgyhogy ezért kéne nekem Kongó. Majd meglátjuk. Jó, közben Namába is elkezdtünk betörni. Ezen végig gyalogunk, és utána már szépen haladunk is oda, beljebb. Nem tudom beljebb menni? De hogy nem. Hát ezt mindjárt megcsinálják. És már haladhatunk is befele. Na. Újabb céget hozhatunk létre. És az urbanizációban is még jobban, tehát a városiasodásban is még jobban jártasak lehetünk. Na, járt, igen. Tén Railway. Ezt azért nem lehet. Na, és akkor mit lett? Mi van? Green. Igen. 10% bürokrácia, az most nem feltétlen kell nekem.
papíripar. A Jacob Klein. Nem rossz. Bolyok. Magyar acélipar. 5 darab acélipar. Hát van 11. Ja, csak messze a szét van, az a baja. Jó. Lehet, hogy a hadsereget fogom kiválasztani. Hadsereg. Nem ezt ez. A nagy magyar. És ezzel mi a baj? Nincs egy helyen 5. Akkor nem foglalkozok vele. De az állam csőd fenyeget, szóval. Akkor ezen részével nem foglalkozok, hanem azzal foglalkozok, hogy mi van engedélyező, és akkor úgy. Textilipar. Hát akkor agrikultúra és papír. Hadd szóljon. Menjetek. Menjetek, csináljátok. Na, beléptünk az 1900-as évekbe. Még 36 év van a játékból. Azon gondolkodtam közben, hogy... Na, kész az urbanizáció. Journey. Na lássuk. Lojalisták Horvátba. Vagy Urban Center Trudbrut. Hát akkor lojalistákat szeretnék látni Horvátországból. 50 000. Tehát nevetségesen hihetetlen. Tényleg. Jó, a gyarmatosítás az megy, mint állat. Viszont a britek el fognak itt engem zárni. Kérdés az, hogy rá tudom tenni még a kezemet a maradék aranyra. Szóval... Meglátjuk. Na, mi történik közben? Olaj. Manufaktúra, Magyar Gabonba. Mi van itt Magyar Gabonba? Manufaktúra, semmilyen manufaktúrám nincsen. És mi lehetne? Mi a gond itt? Kezdenek éhezni az emberek. Stékipar 1,17, 1,8, kávé, tea. Ja, igen, mert találtak olajat Gabonba. Na, azért nem rossz. 6. Jó, ember, tehát melós az van. Van, tök jó. No. Itt mi történik? Boosted Prestige. Jó van, legyen 98%. Na, haladjunk most már vele tényleg. No, mit akartam? Építkezni valószínűleg. És úgy, hogy akkor szépen ráteszem, hogy elvileg hoznak pénzt. Aztán vagyok egy kicsit. Új, milyen háború van, te jó ég! Hogy állnak amúgy? Egyelőre úgy néz ki, hogy a britek bukják a dolgot tényleg. Na, van még 2 új. Ó, jönnek a választások. Jönnek a választások. Most hogy áll a választás? 2 párt indul. Ó, papír. Úgy. Jó. MSZP, Opposite. Nem szólunk bele. Most nem szólunk bele. Hát igazából... Gephardt Eder ugye még mindig a miniszterelnök.
Új fentlázadás lesz. Anarchistai. Multikultúra, anarchia. Ám legyen. Festékipar tök jó. Arra is rákattanunk egy kicsit. Na itt Gabonban nem lesz éhezés, az már biztos. Na, hát akkor elindultak a választások. Franciáknak a viszonya javult velünk, ha már itt tartunk. Skandinávokkal javítsuk a kapcsolatot, mert méne. Kivel lehetne még? Japokkal javítjuk. Hát akkor oroszokkal még nem. Török-osztrák nem feltétlen izgatja a fantáziámat. Na, miből van még mindig hiányunk? Acélból, gumiból. Csak nem fogjuk meg ezt az egészet. Papír, acél. Szulfurból is hiány van. Szulfurt akkor légy szíves. Muszáj vagyok építkezni valamennyit, mert kitaladok a... Kitaladok a nyersanyagokból. Na jó van, egy miniszünet. Úgy gondolom. Aztán innen folytatjuk a választások. A választásokkal folytatjuk majd a dolgot. Na jó, hát köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem tetszett, amit láttatok. Ha tetszik, tetszett, beszélni nem tudok, szóval ezt nézzétek el nekem, mert igazából sose tudom, hogy mit akarok nektek mondani. Na mindegy is, gyertek, tartsatok velem legközelebb is. Jó, folytatjuk majd innen. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!